Sziasztok, én már vagyok, és itt van velem Balázs. Ez egy Town Fortress mód, vagy mi? Nem tudom, hogy kell Team Fortress 2. kimondani. Team Fortress Hát, kidobott. Ja, nem is dobott ki, csak a többiek már megcsinálták az arénát. Hát én most piros vagyok. piros vagy? Aha. Szerintem az egyes aréna. Igen, egyes. Te is. Oké, hát Szóval... akkor lesznek. Remélem jóra megyek. Igen, jóra mentem. Jaj, nem, ez nem jó. Az erőpot is kell nekem. Van egy nagyon jó, ö, Az orvos a legjobb, mert tudom, erőpotival nagyon meg lehet őket ölni. 2 ütés egy gyerek nekem. meg van egy olyan, amin van ilyen sebzésítő, én avval öltem meg az ember. Már itt van egy gyerek? De hogy jött ide? Jó, megölöm. Ha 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 ha. Jaha, jahu, hu. Mi szerintem menjünk elfoglalni a bázisokat. Hát nem, mert úgy uncsi egy kicsit. Hát de már az a lényege. Hát tudom. Te menj már a 2-es bázisra, én addig elfoglalom az Bocs, 1-et. én már az egyesbe mentem. Jó, akkor én megyek a 2-esre. Jó, shift foglalja el gyorsan. Na, Jó, lefoglaltam az egyest. Akkor te mész a 2-esbe, és most kikerül. te mész a 3-asba. Jóska. Jóska megölt, és el akarja foglalni a 2-es pontot. Nem, te már lefoglaltad. Igen, de nekik még ez az... Jó, te menj gyorsan a izébe. Olyan 3-asba mentem. Oké, Jó, le és... van foglalva, te menjél gyorsan a 4-esbe. Jó. Kell lefoglalják. Jó. Szól. Akkor jó, most már oda megyek. Ne játszol. Jó, megnyertük. Én kék vagyok, te Balázs. Remélem. Igen. Izével játsz. Evel. Nézd. Már mindegy, elkezdődött, de amúgy ez sokkal jobb, mert itt 2 ütés egy gyerek. Tudtad? Nem tudtam már, mert én nem voltam fent a tekariddal. Jó van, de már itt vannak a gyerekek, komolyan? Ja, én kék vagyok. Hülye. Én megyek az 1-esbe. Jó, én megyek a 2-es. Nem kell itt lefoglalgatni, jöjjük inkább a gyerekeket, az úgy jobb. De már ha ölöd a gyerekeket, akkor meg ők fognak nyerni, mert ők akkor meg elfoglalják a bázisokat. Hát egyszer fenn voltam, ott voltam már a végénél, azt sem tudtam, hogy melyiknél van, és még az 1-esnél se jártak. Mindegy, te menj a 2-esbe. Lefoglal? Megöltek. Lefoglalta az 1-est. Akkor menjél gyorsan a 2-esbe. De akkor vissza kell adni az 1-est először. Tényleg? De, igen. Istenem, megöl. Jó van, megölöm én azt a gyereket. De hogy öl meg, mikor én Ja, nem voltam én még erőpotival. De... Na, dobjam már magamra. Na, hát menjünk. Én oda megyek, megölöm az összeset. Aha, nem vettél észre? Na, akkor te menj az 1-esbe, jó? Erőpoti, oké. Én megkeresem a 2-est. Megpróbálom elfoglalni. Hát ez már nem ér semmit. Mert akkor már csak a 3-as kell. Meg a 4-es. Én megyek a 4-esbe, te menj a 3-asba, jó? Oké. Jó, én megölöm azt a gyereket. Hát, szaladok gyorsan, mert az előbb megöltek.
Akkor én most melyikből menjek? A 3-asba. Oké. Megütöttek! Istenem! Elbújtam. Ha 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 ha. Jaj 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 jaj. Na de. Jaj. Egészség. Kösz. Ezt is már lefoglalták. Ez akkor már csak a 4-es aréna van. Aréna? Aha. 4-es bázis inkább. Jaj, megfáztam. Én Aj, is. de jól megtámadom. Jó, megöltem. Még van erőm. Elbújjunk. És lövöm! Nem, mellé lőttem. Mellé, megint. Jó, megtámadom. Hol? Ne ordíts! Nem ordítok én. Azt már lefoglalták. Szerintem már csak a 4-es van. Nem, mert én abban is voltam, és azt is le van foglalva. Hát akkor elvileg a pirosak nyertek. De nem, mert szerintem mert nem mindegy, hogy melyiket foglalták le. Jó, oda megyek. Ja, már nincsenek is itt. De ott lesz egy gyerek, mert megölt valaki. Az előbb. Na nézzük. Baba bácsi inkább. Nagyon védték a 2-es bázis, úgyhogy az lesz szerintem. Az még ide bebuggoltatja magát. Majd hajvár meg. Mert itt a spawnon bebuggoltatta magát a gyerek. Itt nézd. Hát hagyj. Googoltassa be magát. De akkor megvan mindenkit, aki leszpamnol. Nem, én már megöltem. És erőpoti nélkül. Ó, szerintem rádobtam, de nem biztos. Kell egy kis erőpoti? Nem. Wahoo! Gyógyítás! Jó, megöltem. Tibike 20. Ne támadjatok! Erőpoti. Jó, nyertük. Ja, nem. Nem. Na, Jó, akkor ennek vége is. Ennek a videónak. Remélem tetszett. Sziasztok!